Sziasztok! Én Krisztián vagyok. Most készült egy új csatornám. Jó, most kaptam egy rollert, Spartan roller, és egy óra alatt megtanultam pár trükköt. Be szeretném mutatni nektek. Remélem mutatom a kerekeket. Ó, bazd meg! Bazd meg! Itt a kerék. Nem nagyon pörög, de azért jól pörög, trükkökre jó. Itt a három, ami megtartsa a csövet. Három csavar. Itt lássuk, hogy fúróba be van tetetve. Jó, és mutatom most a... Bazd meg! Geci! Jó, mutatom! Most ezt úgy hívtam, ugratás. Ha most ezt tetszett, akkor lájkoljátok. Ha nem, akkor ne lájkoljátok, de szerintem jó volt. Sziasztok!